Sziasztok, Benjamin vagyok, és ebben a videóban újra az állatokról lesz szó. Pár hét, pár hónap kimaradt, és sok minden történt addig, ameddig nem volt videó, és ebben a videóban meg szeretném mutatni, illetve látjátok, hogy itt a takarítási idő. Ha érdekelnek az állatok és hogy mi történt eddig, gyertek el és tartsatok velem! Nos, akkor menjünk is a tyúkokhoz, hogy mi változott ebbe a időben, amíg nem volt videó. Elsősorban tovább nem is megyünk, hanem itt leszünk kint, hiszen láthatjátok ilyen kis ülőkét, vagy nem is tudom minek nevezzem, próbáltam természetes módon ide tenni, a kerítésbe, látjátok, oda akasztottam, raktam, illetve ilyen V-alakú fát leütöttem, és arra tettem rá a fát. Próbáltam minni természetesen nem dróttal, meg csavarozni, hogy valahogyan azért normálisan nézzen ki. Használják. A tyúkok szerencsére elég jól nekiálltak tojni, és akkor következőnek még nem mennék ki. A változás az, hogy látjátok, a kakas, a fekete kakas átment a libákhoz, illetve a kacsákhoz, és illetve itt már láthattátok, hogy már egy újabb kakas érkezett hozzájuk a tyúkokhoz. Ő is nagyon szép. Ő az új kakas itt. Sajnos együtt nem tudnak összejönni, a fekete kakas mindig bántja, így nem tudom őket együtt összerakni sajnos, de egyiktől sem szeretnék elválni, hiszen itt mutatom a fekete kakast, ő is nagyon szép, szóval ezért így nem akarom, hogy egyiket sem levágni, szóval egyelőre még nem tudom, mi legyen a megoldás. 2 hete volt takarítva, és a szalmát, szénát, mindent szétszednek, és konkrétan 2 hetente minimum kell, hogy takarítani. Az öneltetőkről nem sokat beszélek, hiszen már beszéltem róla, nálunk nagyon bevált, jó, nem kell folyamatosan bejönni, nem eszik egyfolytában, ha valamelyik kihes, akkor tud enni. A következő változás a tyúkoknál szerintem az utolsó, hogy a tojóláda az el lett felezve, ez az ajtó része, ez kisebbre csináltam, és csináltam ide még egyet, hogy akkor 2, így 4 helyre tudnak tojni. Itt már van, látjátok, 2 tojás. A másik oldalra nem tojnak, nem szokták meg, így nem is fognak valószínű. Itt lent szoktak tojni, de itt nincs tojás még, illetve itt úgy szintén még ezt sem használják, csak ezt, illetve a másikat használják. Egy nap átlagosan 9-10, a legtöbb 13 tojás volt egy nap. Kíváncsi leszek a mai nap, hogy mennyi tojás lesz. Már megy is, de szerintem csak érdeklődik, szerint, hogy mi van benn. Itt mutatnám, hogy annyira szelidek, hogy tényleg abszolút nem érdekli őket, hogy én itt vagyok. Inkább jönnek ide, és várnak valamit. Azt hiszik, kaját hoztam, mert mindig várják, hogy hát ha van valami kaja nálam. És akkor mai nap egy gyorsan, hiszen már volt olyan videó, hogy takarítottam, gyorsan kitakarítunk, és akkor tyúkoknál meg is vagyok. Következő hely, ahol úgy érzem, hogy a legfontosabbnak találom, az a kacsáknál a következő, illetve a libáknál. Ott is ki kell takarítani, mert ugyanúgy 2 hete nem volt takarítva. Itt változás továbbra nem sok, egyetlen egy, illetve 2, hogy a kakas új birodalomra tért. Ugye itt tiszta víz, az a baj, hogy ugye ide is teszünk vizet, így tisztára szétlocsolják, de nem baj, mert megoldom szénával vagy szalmával. Ide szénát vagy szalmát szoktam tenni, hogy itt azért viszonylag azért ne legyen tiszta víz, ahol alszanak.
Itt, amit szerettem volna megmutatni, az a szénában rejlő dolog. Ha valaki már kiszúrta, akkor úgy van, liba tojás van rengeteg. Itt már mutatnám is, hogy mennyi liba tojás van. Nagyon jól elrejti a tojásokat, és itt mutatnám is, hogy itt vannak a liba tojások. Alig pár napja vettük észre, hogy vannak liba tojások. 1, 2, 3, 4, 5, 6, mennyi? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15 darab tojás van. Fogalmam sincs, mit csináljak, hiszen gumnár nincsen. Meglátjuk, hogy mi lesz vele. Betakartuk, és általában, ha jól számolom, minden nap szokott tolni, de majd megnézem holnap, hogy mennyi lesz. Nos, akkor igazából szerintem ennyi, ami történt, és most akkor megyünk is, takarítunk először a tyúkoknál, és akkor jövünk ide a kacsákhoz, hiszen itt is nagyon sok amit ki kell itt takarítani. Itt 3-4 centis gané látható, ezt vasvillával föl fogjuk szedni, és akkor hátra visszük, és a kerthez nagyon jó lesz majd. Akkor menjünk, és akkor takarítsunk ki a tyúkoknál először. Nos, meg is érkeztünk, hogyha nem is zörög a tyúk, meg is érkeztünk ide be. Szépen megpróbálom innen jól kiszedni a ganét. És akkor jön utána a többi. Nos, kész is vagyunk ezzel a résszel. Ez valahogy így néz ki, szóval tényleg, hogy ez gyors, illetve inkább ott takarítok ki, mert ott legfontosabb, mert ott tűnnek egész éjszaka, és ott azért fölgyűlemlik a trágya. Most akkor a talicskával hátra visszük a ganét, és akkor megyünk a libákhoz. Szóval láthatjátok, hogy elég jól gyűlemlik a trágya, és ez nekünk nagyon jó, hiszen majd a kertre, itt láthatjátok, hogy nagyon nagy szükségünk lesz rá. Ugye, aki nem nézte a videóimat, az a mély, mújcsos kerti dolgot csinálom,
és ez annyira nem látszik, de majd meglátjuk, hogy mennyire jól fog sikerülni idén ez a mély mulcs, hiszen ezt most nemrég kezdtem, szóval ez idén derül ki, hogy milyen ez a mély mulcsozás. Nos, menjünk ki a libákhoz, és akkor nézzük meg, hogy ott mennyi trágya gyűllemlik fel. Meg is érkeztünk. Nos, akkor menjünk is be a libákhoz, és akkor takarítsunk gyorsan ott is össze. Kakasunk az úgy gondolta, hogy kijön, hát ő kinn is maradhat. Nos, akkor megpróbálom valahogy elhelyezni a kamerát, hogy még jól is látható legyen minden. Így van. Ide a na, menjetek kifele. És akkor itt láthatjátok, hogy ez így elég jól föl is jön. Ezzel nagy probléma nincsen itt a libáknál, mert ez csak egyszerűen vasvillával nagyon könnyedén föl tudom szedni. Ez teljesen jó lesz a idei kerthez. Ezt nagyon könnyedén és föl is tudom használni a kertet. Itt igazából láthatjátok, hogy ennyi meg is vagyunk, tehát már csak föld. És akkor itt meg is vagyunk, ide hozni kell szénát, a tyúkokhoz is szénát, és akkor meg is vagyunk. Most ugyanúgy hátra megyünk, mert hátul le van takarva a széna, és akkor hozunk egy talicskával a kacsáknak, illetve a tyúkoknak is, de a tyúkoknál még valami még vár ránk, oda még vissza kell menni. Nos, akkor ezt meg is csináltuk, és akkor mehetünk a szénához. Az viszont hátul van letakarva. Nos, ez elég rossz, hogy itten föl van ásva, de megoldjuk valahogy. Ez itt maradt. Ugye ez egy kis része direkt így lezártam, vagyis úgynevezett lezártam, mivel hogy itt az a széna és tavalyi maradékot itt hagytam, hogy az csak mély mulcsra jó, semmi másra. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through
Na, meg is érkeztünk akkor a szénával. Most bemegyek és beviszem a libákhoz a szénát, utána beviszem a tyúkokhoz, de a tyúkoknál először nálam fontos, hogy először hamu kerüljön először le, és utána megy rá a széna. És hogyha a tojóládákba nem ülnek, akkor abba is teszek szénát. Nos, meg is vagyunk. Ők innentől kezdve úgyis elrendezik, és holnap már úgysem ott lesz a széna, ahol kell lennie. Tojóládába nem tettem. Most nem is tojik, egyik sem. Átmegyünk a kacsákhoz, mivel ott is megmutatom, hogy sikerült a szénázás. Kocsak persze már itt vannak. Én is szoktam egy ilyen ellalakban, vagy nem is tudom, hogy nevezzem, hogyha kacsák mindig külön vannak, akkor oda tudnak menni, ide meg a libák. Így most mindig így csinálom, és akkor 2 hét múlva újra megnézem. És a videó... Jaj, mindjárt elcsúszok. A videónak a lassan és akkor megpróbáljuk megfogni a tyúkot, hogyha tudom. Sikerült. Hát a videónak itt lassan véget ér. Köszönöm, hogy ezt a videót megnéztétek, és remélem, hogy tetszett. Ha tetszett, akkor ezt lájkoljátok. Ha még kérdésetek van, akkor kommentben azt le tudjátok írni. Iratkozzatok fel, és akkor egy következő videóban találkozunk. Köszönöm ezt a videót, még egyszer megnéztétek. Sziasztok!